Ez itt a Body and Mind Podcast. Egy tér, ahol a test és a lélek találkozik. Ahol együtt kutatjuk a kapcsolódás új dimenzióit. Ha nem csak érteni, hanem érezni is szeretnél, akkor tarts velem! A Body and Mind Podcast hangulatát a Melt My Mood prémium illatgyertyái támogatják. Sziasztok! Köszöntelek benneteket a podcastunk következő epizódjában. Egy nagyon izgalmas vendégem van, és bevallom, hogy mikor készültem a vendégemből, mert mindig meg szoktam nézni, és általában megnézem a már korábbi felvételeket, vagy a különböző interjúkat, akkor az az érzés jött, hogy úristen, mennyire sokoldalú ez a személyiség. És az első dolog, amit leírtam magamnak jegyzetbe, az az, hogy gyakorlatilag ki is az Eke Angéla. És akkor egyúttal be is mutatnám a vendégemet, Eke Angélát. Szia, Angi! Mert színésznő vagy, DJ vagy, influencer vagy, és szerintem még rengeteg más is, azon kívül, amit mi nem látunk, és nagyon érdekelne az, hogy a rengeteg címke közül ki vagy te. Sziasztok! Köszönöm szépen a meghívást! Ahogyan a felvezetőben mondtad ezt, hogy nagyon izgalmas vendégünk lesz, így hadd osszak meg egy tegnap lényegében éjszakai élményt. Voltam a BIF-en, a Budapesti Nemzetközi Filmfesztiválon a Corvinban, és tegnap este volt a Tar Béla meglepetés film, az, hogy Tar Béla választott egy filmet, aminek nem lehetett tudni a címét, nem tudta senki, hogy mi lesz ez az ő választott meglepetés filmje, és egyébként személyesen ő maga jött el, és ő maga konferálta fel az általa választott filmet, amit aztán megnéztünk, és ő mondta azt, hogy hogy neki volt egy filmiskolája Szarajevóban, és hogy ott volt egy nagyon izgalmas hallgatója. És aztán azt mondta, hogy már amennyiben lehet így ezt a szókapcsolatot használni, hogy egy izgalmas hallgató, egy izgalmas tanuló, egy izgalmas filmkészítő, és közben, és most nagyon ez ugrott be, és így ez egy nagyon, nagyon friss élményem, hogy igen, hogy az, hogy most izgalmas, hogy valaki izgalmas, az most így mihez képest, hogyha még így ide teszel 10 másik hasonló izgalmas embert, akkor már mi mind ugyanolyanok vagyunk, ugyanolyan átlagosak, vagy abban a szituációban. És hát amikor hogy így elkezdted felsorolni, hogy így milyen dolgok kapcsolódhatnak hozzám, vagy milyen megnyilvánulási formák, vagy milyen művészeti ágak. Igazából azt tudom mondani, hogy alapvetően szerintem én egy alkotó ember vagyok, egy nagyon érző, nagyon empatikus, tehát mind a környezetére, mind a szűk, mind a tágabb környezetére igazából így nagyon, nagyon kiélezett ugyanakkor, tehát hogy így megyek így a kis belső világomban, de közben folyamatosan mindenről valami eszembe jut. Tehát megyek az utcán, és egy jelenetet látok, egy képet látok, egy fotót látok, egy izét, és mindegyiknél kb. Meg kéne állnom, hogy ezt felírjam, azt lefotózzam, azt megírjam, azt megjegyezzem, azt csak nézzem, azt csak élvezzem, tehát hogy valahogy a környezetemnek a folyamatos megfigyelése, befogadása, feldolgozása, ez szerintem nagyon-nagyon jellemző rám. Ahogy így ezt mesélted, nagyon abszolút tudok el rezonálni, ez úgy nehéz lehet, meg egy idő után azt is el tudom képzelni, akár fárasztó, hogy mindig jön az impulzus, és mindig ott van, és akkor most akkor ez is. Hogy tudod ezt kezelni? Lehet-e ezt kezelni? Van erre bármilyen jó technikád? Vagy egyszerűen csak hagyod, hogy jöjjön? Hát szerintem azért ez ilyen időszakos kérdés is egyébként, mert vannak ilyen epizódikus végül is valahogy ez is. Tehát van, amikor nagyon befogadó vagyok, és örömmel fogadom be a dolgokat, de most már egyre többször csinálok tudatosan olyan momentumokat az életemben, amikor egyszerűen nincs más, csak én vagyok, vagy csak mi vagyunk, aki ott van, és nem engedem be
az impulzust, nem engedem be az ingert, hanem egyszerűen én egyre inkább szeretek csendben lenni, egyre inkább én mondjuk mindig is szerettem egyedül lenni, tehát valahogy annak ellenére, hogy nagyon szeretek közösségben dolgozni, együttműködni, alkotni, de hogy valahogy a csendből teremteni, az most már egyre jobban igényem is van rá, nagyon jól is érzem magam benne, egyszerűen jól össze tudom magam szedni, össze tudom magam rakni a csendben. Talán ez lehet, hogy a meditációval jött el az életemben, hogy egy olyan meditációs technikát gyakorolok, amihez nem kell zene, nem vezetett, vagy nem kell se mantra, semmi nem kell hozzá, csak én. És ez a technikai tudás, ami ez a meditációs technika, ezt egyébként egy 10 napos csendes ülésen tanultam meg, vagy ott sajátíthattam el, és azt hiszem, hogy ez amúgy nagyon, nagyon erősen hát egy ilyen mérföld, nem akarok ilyen nagy szavakat használni, mert nem kell, mert egész egyszerűen csak nagyon jókor, talán majdnem az utolsó pillanat előtt jött ez a mankó az életembe, vagy ez a segítség, vagy ez a tudás, ez a megélés, ez az élmény, hogy nagyon sokat segített nekem napi szinten is, mentálisan is, és ugyanakkor pedig közben meg alkotóilag is. Igazából segített közelebb kerülni, azt hiszem, az igazsághoz, magamhoz, hogy valahogy minél tisztábban én tudjak lenni ebben például a meditáció nagyon nagy segítség. Szerintem sokan lehetnek abban a helyzetben, hogy érzik azt, hogy húha, itt most már én elmentem a falig, és nagyon kellene valami, és mondjuk nem tudják, hogy mi is keresik a kapaszkodókat, mérföldköveket, stb. Neked ez egy tudatos dolog volt, vagy azt mondtad, hogy itt most valami nagyon más kell, és nagyon kell egy switch, ami átkapcsol téged, és kihúzod magadat a csendbe adott esetben. Tehát ez az eszköz, hogy ezt megtaláltad, ez egy tudatos dolog volt szerinted? Vagy egyszerűen jött és ott volt? Most a meditációra gondolsz, vagy a váltásra? Meditációra gondolok. Igazából ez hozta magával. Tehát, hogy nekem volt egy nagy váltás az életemben, amit én magam hoztam meg 1 évvel ezelőtt, és aztán igazából ebben az időszakban történt meg ez a fajta megélés, a meditáció, és ennek a gyakorlása. Igazából ez a 10 napos néma, csendes ülés, elvonulás, ezt már több ismerősünk is már csinálta, szóval azért már régóta benne volt a fülemben ez a bogár, és aztán úgy hozta az élet, hogy nekem pont belefért az életembe. De az nagyon érdekes viszont, hogy a barátom, a párom, aki azelőtt nem, hogy nem meditált egy percet sem, de hogy semmit, tehát életében egy pillanatot nem foglalkozott ezzel az egésszel, és egyszer csak azt mondta nekem egy keddi napon, hogy na, ő 2 hét múlva akkor elmegy. Wow! Külföldre megcsinálni ezt a 10 naposat. Igen, ezt a 10 naposat. Azta. És olyan végtelenül büszke voltam rá, és így az igen, wow, úristen, de jó, és aztán utána rohantam én is, és néztem, hogy mikor van a regisztrációja a következőnek, vagy ami esetleg Magyarországon van, mert mindenhol a világban ez ugyanaz a metódus, csak más, tehát hogy gyakorlatilag kisebb-nagyobb túlzásokkal azt mondom, hogy én, aki a szolnoki Tiszaligeti gyerektábor helyszínén csináltam, maga a program megegyezik azzal, mint amit valaki Sri Lankán csinál. Tehát, hogy igazából ez egy izolált elvonulás, tehát itt amúgy semmi nincs nálad, senkivel nem beszélsz, nem tudsz kimenni, ott vagy, bent vagy, szóval, hogy tényleg kb. Mindegy. És akkor rögtön néztem én is, hogy mikor nyílik meg a következő regisztráció, mert hogy alapvetően ez nem egy ilyen üzleti alapú dolog, hanem amúgy erre ingyen lehet jelentkezni, és akkor a végén adomány alapon van. Szóval, hogy nehéz a bejutás, csak ezért mondtam ezt el ilyen hosszan. Ezt nem is gondoltam volna, hogy még van ilyen.
Igen. a mai világban, hogy ez működik így, hogy tisztán, tehát hogy ilyen tisztán, szépen tisztán, igen. csak a metódus, csak a technika, és azt hiszem, hogy ezért is éreztem azt, hogy ez biztos, hogy nagyon, tehát hogy ez nem ilyen instás elvonulás, tudod, és akkor igen. Csinálunk ezt, meg azt, meg azért, jó, azért most egy kicsit posztolgatunk, megcsináljuk a tartalmakat. Meg egy kis medence, meg egy kis... Meg egy kis ez az, meg egy kis bulika koktél este, szóval ez egyáltalán... És mennyire volt durva vagy nehéz ebből a nagyon hangos világból átváltani azért egy csendtábor, azért az elég nagy challenge lehet. Hát maga igazából, ez csak ehhez egy nagy levegő kell, hogy valaki mondjuk elmenjen egy ilyenre. Én szerintem mindenkinek az életében van az, amit mondasz, hogy így falig elment, nem tudom, nekem ez az egész meditációs elvonulás, ez igazából már a visszavonulásom után 4 hónappal történt, tehát hogy akkor én már benne voltam egy nagyon jó folyamatban, tehát szerintem nagyon, nagyon ideális időpontban volt ez, még akkor is, ha tőlem független volt az időpont, mert ez ekkor és ekkor van, és kész. De hogy én akkor már benne voltam ebben a folyamatban, ebben az időszakban. Nagyon, tehát akkor, amikor én visszavonultam a színháztól, akkor igazából egy meghatározott időre, tehát én csak egy éves szünetet szerettem volna. Igazából ilyenkor, vagy velem az történt, hogy már így is eléggé mélyen voltam, tehát nagyon erős kiégéses tüneteim voltak. Igazából már egyáltalán nem éreztem boldogságot semmitől, pedig hát azért a hivatásom, vagy így ez az egész szakma, ezt azért eléggé csak úgy lehet csinálni, mivel az ember magából dolgozik, hogy nincs is mindig jól természetesen, de hogy azért valamennyire élvezni, vagy időnként azért a boldogságot úgy kéne érezni, és hogy amikor ez így elkezdett kimenni az életemből, és ez hosszú távon, igazából pont ez a középsúlyos kiégés, igazából ez a legveszélyesebb, mert tudod, úgy lehet élni, hogy folyton szarul vagy, mert hát körbenézel, mindenki szarul van. Igen, csak ez a közepes, amikor még így... Amikor így folyton, konstans szar minden, akkor igazából ez az, ami aztán utána amúgy elég súlyos esetekig is tud vezetni. Szóval ezt észrevenni, és ebből kilépni, én szerencsésnek gondolom magam, hogy nekem sikerült. Ugye az egy nagyon nehéz dolog a váltás, vagy kimondani valamit, dönteni valamit, ráadásul ilyen súlyos nagy dolgokat, ugye mindig a szakítás, válás, felmondani egy munkahelyen, nem tudom, tehát, hogy ezek ezek nagyon nehezek. Legparább, nagyon nehéz. És én pont szerettem volna ezt is kérdezni tőled, hogy nagyon sokszor van az, hogy már megszületik bennünk a felismerés, hogy na, ez nem, ez már nagyon nem, ez már nagyon nem szolgál, ez már nagyon nem az. Érted, érzed, tudod, te is, mindenki a környezetedben, és valami miatt nem merünk felállni, nem merünk, nem tudom, szakítani, felmondani, stb. És szerinted ez időtől függ. Ugye van, aki évekig tolja, van, aki tök könnyen meghozza a lépést, és azt mondja, hogy köszönöm szépen, felállok, holnap felmondok, és megyek. Mi ez, bátorság? Vagy egyszerűen csak eljutsz arra a pontra, amikor azt mondod, hogy na, ezt már nem. És szerintem sokan vannak hasonló helyzetben. Hát így utólag sokan, igazából mindenki szerintem így a bátorságot említi. Igen, talán igen, mert félelmetes Abszolút. A dolog. Abszolút. Tehát félelmetes valamire azt mondani, akár tényleg egy bármikor, egy szakításkor, egy válláskor, egy bármikor. Tehát, hogy azt egyszerűen kimondani, az félelmetes. Tehát, hogy sokszor a félelem az, ami nagyon-nagyon dominál ilyenkor, meg a következmények, meg az, hogy az ismeretlenbe mész. Ugye az ismeretlenbe menni, az még parább, mint a tudott rossz. Igen, nem tudod, hogy mi lesz. És hát tudni, azt ugye nem. Azt egyáltalán nem lehet. Az én esetemben azért ez nagyon fontos elmondanom, hogy én nem a környezetemet okoltam például az állapotomért, de mégis azt gondolom, hogy ki kellett szednem magam a környezetemből radikálisan ahhoz, hogy hozzáférjek magamhoz, és
tudjak magammal törődni, vagy tudjak magammal, el tudjak indulni egyfajta úton, amit szerettem volna, egy jobb minőségibb emberré válni, egy mentálisan frissebb emberre, egy boldog ember szerettem volna lenni, de hogy én nem, az én problémámnak az eredője az nem a környezetem volt, vagy nem a színház volt, hanem egész egyszerűen csak a színház az annyira mélyen minden sejtemben ült, és nem engedett, hogy igazából így ettől az állandó készenléttől kellett magamat, azt hiszem, felmenteni ahhoz, hogy ezen az úton elinduljak, szóval szerintem ez is egy picit másabb helyzet, de attól még ugyanúgy meg kellett mondani embereknek, akik fontosak nekem, akiket szeretek, akikkel egy célért, ugye az is más, amikor valaki, nem tudom, dolgozik egy multinál, és 2000 ember közül, vagy 10 000 ember közül ő az... Pont egy, aki feláll, és akkor köszönjük szépen. Igen, de amikor kis közösségben tulajdonképpen erőn felül küzdünk dolgokért, tehát hogy igen, ott is, szóval, hogy ettől függetlenül azért mindez nehéz volt, de azt hiszem, hogy valahogy így tényleg így nekem eljött a pont, eljött a felismerés, és utána tehát hosszan nem tudtam, hogy mi ez az állapot, majd aztán egyszer csak leesett a tantusz, és megérkezett a felismerés. Igen, és amíg átértem az Erzsébet hídról egyik oldalra a másikra, meghoztam a döntést. Ez milyen ikonikus, nem? Tehát, hogy így átmész a hídon, és... Igen. Az egyik barátnőm, Pálmai Anna, ő mindig, ez az ő nagy mondása, hogy majd ha odaérünk ahhoz a hídhoz, akkor majd átmegyünk rajta, és amúgy milyen durva tényleg. Ez egy nagyon szép szimbolikus jelkép. Ugye mondtad, hogy a meditáció mennyit ad neked, és azt is, hogy szeretnél boldog lenni, ez nagyon megütötte a fülemet, hogy hallgattalak, és mit jelent neked az? Milyen az, amikor azt mondod, hogy boldog vagy? Ott vagy most, amúgy? Én nagyon, igen. Szóval az, hogy szeretem az életet, ez nagyon-nagyon jó érzés, és az, hogy tudok boldog lenni. Tehát, hogy az a nehéz, hogy ugye az élet folyamatosan dobja a parakártyákat, és hogy parából parába megyünk, igen. Tehát, hogy így egyszerűen, de hogy valahogy valahogy el kellett jutnom oda, hogy az élet minden nehézségével és szépségével együtt mégis ezt kell választani. És hogy egyszerűen ebben, tehát, hogy így végig gondoltam azt, hogy azt az időt, amit itt töltünk az életünkben, hogy tényleg már annyit szorongtam, hogy egyszerűen így, nem tudom, így csináltam egy ilyen mérleget így a fejemben, hogy most azt, amit itt töltök, hogy így valahogy ezt jobban ezt úgy kéne, hogy annak legyen értelme, hogy jó érzés legyen. Hogy jó érzés legyen. És hát a boldogság az egy ilyen nagyon nehezen megfogható dolog, vagy egy ilyen nagyon nehezen megfogalmazható, ez inkább érezhető, és ez mindenkinek mást jelent. Mert valahol ez egy ilyen mérce kérdése is, és nekem a mércém az tényleg abszolút már egy ilyen, igazából egy ilyen, a boldogság egy olyan érzet, ami akkor van, akkor áll be, amikor én például nyugalmat, békét, biztonságot, bensőség, tehát hogy egyszerűen egy ilyen puha valami. és ebben biztos, hogy közrejátszik például a párkapcsolati biztonság az én életemben mindenféleképpen, mert egyszerűen gyerekkoromban túl sok bizonytalanság volt, és egyszerűen azt, hogy felnőtt koromban én tehetek érte aktívan, és én megalkothatom, vagy nem is az, hogy megalkothatom, hanem hogy én tehetek azért, hogy ez a biztonság, ez megszülessen.
és ezt közösen tehetünk érte, és az, hogy ez van, az az én életemben azt hiszem, hogy a legnagyobb érték, úgy gondolom, hogy az én mércém szerint az a legnagyobb, ez a legnagyobb kincsem például az életemben, hogy van egy olyan párkapcsolatom, amilyen. Nagyon szép. És nem semmi más nem okoz nekem gazdagságot, csak ez az érték. Nagyon szép, köszönöm. Én a boldogság az mindig így nehéz megfogalmaznunk, hogy szerintem mi az, ki az, mi van mögötte, mi van benne, és igen, valóban tök szubjektív, nagyon szubjektív. Érzés, megélés, és ezt alapvetően konstantben tartani magunkban, ez szerintem szintén nehéz kérdés, hogy kell-e. Igen, meg ugye külső dolgoktól várjuk sokszor a boldogságot, tehát majd ha elérem azt, akkor majd boldog leszek, ha megveszem azt az izét, akkor majd boldog leszek, ha el tudunk oda utazni, akkor majd tehát hogy nyilván nem segít a fogyasztói társadalom, meg nem segít a világ, ami körülöttünk van ebben, de hogyha úgy valójában megnézzük azokat az embereket, akik a környezetünkben, vagy akár saját magunkat, hogy bizonyos dolgok, vagy tárgyi dolgoktól várjuk a boldogságot, tehát hogy ezek, megvenni egy új nem tudom, kis szart, valamit, akármi, ezek ilyen pillanatokra, persze, és aztán mennyire egyszerűen szerintem le lehetne mérni, hogy hány másodperc múlva, mintha nem is lett volna, nem létezett volna. Hogy ezek tényleg nagyon illékony dolgok, de közben meg nem tudom elítélni teljes mértékben ezt, hiszen egyszerűen ajándékozni akarjuk magunkat bizonyos dolgokkal, mert azt mondjuk, hogy már nincs, már üres ez a kosár, egyszerűen valamivel kell ajándékozni magunkat, egyébként tényleg kell. Nekem ez mindig más, amúgy mindig más az ajándék, de az, hogy magunkat válasszuk helyzetekben, az azért elég magasan van nálam. Tehát az egy nagyon jó ajándék tud lenni. Volt neked amúgy? Nagyon, nekem nagyon. Hogy magadat tud választani? Hát az egész, igazából szerintem én egyetlen egyszer választottam magamat ebben a bizonyos momentumban az életemben. De ez elég fontos volt, mondjuk, de hogy ez nagyon, tehát hogy igen, ez így vitt mindent. Ez nyilván személyiségfüggő is, meg hát nekem olyan az életem területe is, hogy egyszerűen picit mindig másoktól függök. Tehát, hogy bizonyos szempontból minden néző, minden hallgató a kis főnököm, ha úgy tényleg most ilyen nagyon egyszerűen le akarom a dolgot bontani, még akkor is, hogyha ezt nem, de egyszerűen bennünk van az, hogy na, tetszett a nézőknek? Na vajon jó lesz ez az előadás? Jó lesz ez a film? Megnézik majd, és amikor megnézik, akkor majd szóval, hogy tetszik neki, tehát, hogy így folyamat azok a kisgyerekek vagyunk, akik el akarják kápráztatni a szüleiket, hogy nézd. Ez egy kicsikét csüngeni ezen a visszajelzésen, és ez abszolút érdekel az a része, hogy művészként, amikor kiteszel valamit, sőt nem is valakit, mert te vagy aki ott vagy, és látni, megélni azt, hogy akkor most mi lesz a feedback, jó lesz, nem lesz jó, kell-e, érdekel-e valakit. Ehhez szerintem is én ezt így látom, és ebbe segíts, hogy ehhez azért kell egy bátorság, hogy én ezt kimerem tenni, ez az enyém, ez én vagyok, én ezt vállalom, ez az én szellemi termékem, és aztán pedig kiteszem, és let's see. De azért ez egy eléggé, szerintem az ember, te pőrén állhatod, hogy azt mondja, akkor most ez vagyok én, itt van, mi lesz erre a reakció? Ez így van? Vagy hogy van ez benned például, amikor benne vagy egy alkotói folyamatban, sokat dolgozol rajta, és kiteszed, és ott van, hogy na, akkor most mi lesz vele? Mivel egyébként én 10 éve végeztem a Színművészeti Egyetemen, tehát elég régóta vagyok a pályán, úgymond, és olyan
olyan értelemben nincs megkérdőjelezés bennem, hogy ezt vajon kéne csinálni, vagy nem tudom. Tehát ilyen szintű nincs, mert ez egyszerűen ez van, ez a csap, ez így történik. Ezt nem kérdőjelezem meg. A produktum, amit pedig kiteszek, az annak amúgy több minősége is van az én esetemben a saját pályámon. Vannak egyrészt azok a szerepek, vagy azok a feladatok, amit mások osztanak rám. Színházi szerepek, filmszerepek, amikor másnak, a rendezőnek jut a közeszébe, ő, az ő világában jelentek én valamit, és abban az állapotban teljes magamat adom, nem tudok többet tenni, mint a legtöbbet adni magamból, és sokszor ezekben az esetekben egyébként ott van a rendező, és meg kell, hogy bízzak benne annyira, hogy átadom, hogy mindent megteszek, amit ő mond. Ha én nem tudom, egy lábon mondanám azt a szöveget, de ő azt mondja, hogy ezt fejen állva szeretném látni, akkor nekem addig kell magamban alakítgatni a dolgot, hogy nekem is természetes legyen az, hogy én fejen állva mondjam el. És akkor van a pályámnak egy ilyen másik lába, amikor önálló projekteket hozok létre. Akár az Én Ifigénia monodrámám, vagy az Alvó Színház, ami viszont az van, hogy én vagyok a kreátor, tehát én magam vagyok az egyedüli felelőse mindennek, akár jónak, akár rossznak, és igazából az a durva, hogy itt is ugyanazt tudom tenni, mint amikor nem is annyém a felelősség annyira, hogy toppon, maxon azt adom, ami én vagyok. És hát itt van az a helyzet, hogy ez kicsit ilyen unlimited, hogy így igen, most akkor próbálhatok rá 6 órát is, meg 18 órát is, és utána még foglalkozhatok a dologgal még máshogy, és még pluszba, és még mi lenne, ha még ezt is behoznánk, és ez is történne, és az is lenne, és nem tudom, mi lenne. Tehát itt ki mondja a stoppot. Ez és nálunk, ki mondja nálam? Hát igen, ez az, ami nehéz, és ez az, amit egyszerűen nem tudom, hogy kell kezelni, nem tudom, egyszerűen tudod, mi hozza a stoppot? A test. A test azt fogja mondani, hogy nem bírom tovább. Tehát, hogy így tudom, értem, hogy ez ilyen nagyon fontos neked, de hogy én cipellek, szóval valahogyan ezt be kell tudni osztani az erődet. És szerintem ez egy jó feladat volt nekem többször is, hogy felmérni, valahogy megtanulni, felmérni előre egy szituációba, hogy az erőm mennyit fog bírni, és valahogy megtalálni ehhez az utat. Ez sem sikerül mindig, de valahogy egyszerűen nem tudom kivenni a képletből azt, hogy ne adjam a maxot. Mert pont amikor saját projektről van szó, akkor pedig aztán ugye, hát ez az, amit mond, tehát hogy azt érzem, hogy én beleadtam a maxot, például az Alvó Színház az így indult, hogy én őszintén tehát hogy Olá Anna, az Anna Ameli tervezője, akivel együtt készítettük ezt a projektet. Anna a megmondhatója, hogy mondtam, hogy maximum 3 előadást tűzzünk ki ebből a dologból, majd a családjainknak, meg a barátainknak megcsináljuk. Ehhez képest elég jól sikerültek. Igen, tehát, hogy én tökéletesen boldog lettem volna azzal a 3 előadással is, mert én azt mondom, hogy én beletoltam a maximumot, az, hogy ez majd ez mit hoz, egyszerűen arra nincsen ráhatásom, mert a világ kiszámíthatatlan. Nagyon sokan, és én is többször már tapasztaltam magamon, a social media mentális egészségre gyakorolt negatív hatását. Tehát az, hogy valamire nincs ráhatásod, de egy médium elhiteti veled, hogy de, neked van ráhatásod, mert ha így csinálod, meg úgy csinálod, meg ekkor, meg akkor, meg így, meg úgy, meg így, meg amúgy. Persze ezeket picit lehet így fokozni, de alapvetően erre nincsen ráhatásod, mert ez egy algoritmus. És egyszerűen
már ugye nagyon sokan ki vannak téve a közönség visszajelzésének, és nem azt mondom, hogy én ezzel egyáltalán nem foglalkozok, hanem pont, hogy kihangosítom, hogy ez egy nagyon-nagyon veszélyes dolog, és nem csak annál az embernél, akinek mondjuk, van, akinek ez a szakmája, van, aki csak kedvtelésből csinálja, nem tudom, de hogy azt veszem észre, hogy az is, aki csak úgy néha, vagy használja, vagy felhasználója, vagy akinek komoly anyagi tétek függnek, hogy ugyanolyan kiszolgáltatott rossz hatással van ránk, és még szorongást is okoz. Tehát, hogy ezt valahogy mindenkinek külön-külön, mert ez mindenkinek más, hogy hogyan kell kezelnie, de aki érzi magán a tünetét annak, akkor ő tudjon róla, hogy nyugodtan tehet érte. Tehát, hogy nem kell rosszul lennünk dolgoktól. Említetted a testet, és hogy a kis testedet tolod a falig. Hogy töltöd vissza például? Tehát mondjuk van egy húzós, nehezebb időszakod, a meditáción kívül, amikor azt mondod, hogy oké, kész, tehát hogy most jó, nagyon. Mi tölt vissza téged? A hétköznapok, a hétköznapias csak dolgokat. Csak belassulsz? Hétköznapias dolgokat csinálni, főzni, sütni, összetenni a felhalmozódott ruhákat a sarokban. Nem mondod, tényleg? Igen, tehát, hogy egyszerűen olyan dolgokat csinálni, ami azt mutatja, hogy az élet van. Az élet folyik az élet. Folyik, és hogy nekem ez amúgy egyfajta ilyen, tehát én mindig rántott húst csinálok, amikor ez van. Tényleg? Amikor ez van. Komolyan? Valamiért rántott hús jön elő, mert egyszerűen attól azt érzem, hogy ez az élet tök kerek. Hát, ha rántott hús van, akkor arra volt idő, azt még akkor is belevágtál, ha utána szellőztetni kell órákig, hogy tudod, hogy az koszol, hogy az mit fog csinálni, de hogy egyszerűen, amit hoz ennek a hangulata, ennek a milliója, az nekem otthonos, az nekem bensőséges, az nekem szeretetteli. Valahogy így tudnám megfogalmazni ezeket a dolgokat. Ez nagyon, nagyon jó ez a rántott hús. És ezt úgy kell elképzelni, rendesen panír, minden is csinálod, és hogy máshogy. Hát miért? Hát hogy máshogy? Úgy, persze. Tök jó. Ez is, a húsleves is ilyen, tehát hogy vannak ezek a dolgok, amikor, tehát ha húsleves illat terjeng a lakásban, akkor tudom, hogy minden rendben van. Van valahogy ennek a húsleves, rántott hús dolognak egy ilyen béke vasárnapi ebéd, és beszélgettünk ugye az elején a biztonságról, hogy akkor itt vagyunk, ez igazából az, és hogyha én is belegondolok, akkor tényleg a nagymamámhoz megérkezek, és érzem, hogy a húsleves fő, és ez annyira az illat, hogy ez nem lehet más, és ez valahogy egy ilyen kis szívmelengető érzés, hogy akkor most így minden oké. Igen, és ez nagyon érdekes, hogy nekem valahogy ezek a kapcsok, ezek jók, hogy az Alvó-színház is úgy született, hogy tél volt, ugye tudod, hogy mindig így, amikor jön ez a november közepe, akkor már mindenki érzi, hogy így a levegőbe így a rezgésszámok így megnövekednek, akkor a december az elveszett végleg, és egyszerűen valahogy feszült az egész város, mindenki rohan, fázik, lucskos, hideg, szeles, sötét, világos, nem tudom, borús, akkor feszkós, tehát, hogy ugye már mindenki mondja, hogy decemberben már ne keressetek már, akkor már tehát tényleg minden a feje tetejére áll, és közben mégis. Igen, és közben meg az van, hogy jaj, de jó karácsony, meg évvége, meg minden. És akkor az volt bennem, hogy ezeknek az embereknek, tehát az embereknek kéne valami, hogy vajon mitől lennének jók? De akkor még nem volt az, hogy kéne egy előadás, hanem ez volt. Tehát ez volt, hogy
ebben az őrületben mi esne jól? Oké, mi esett utoljára? Mi volt, amikor utoljára az volt, hogy most minden jó? És akkor jutott az eszembe, hogy hát amikor gyerek valaki, és betakarja az anyukája este, és elolvassa neki a mesét, és ő erre elaludhat, annál békésebb, biztonságosabb, szeretettelibb, bizalmibb állapot valószínű, hogy nem igazán van. Na nektek, rohangáló embereknek, pont erre lenne szükségetek. Tehát, hogy, és ahogy mondtad ezt a hazaérni a nagymamához, és rántott hús illat van, látod, ez is tök ugyanez. Abszolút. És milyen érdekes az, hogy lehetsz x éves, akkor is erre vágysz. Igen. És arra vágysz, hogy ez az unconditional love, hogy valaki csak úgy betakar szeretettel. Tehát mennyire egyszerű az egész, tehát hogy nem kell túl, beszélgettünk a tárgyakról, mert nem kell, hanem csak ez a caring. És hogy tényleg lehetsz 40-50-60 éves, akkor is előjön ez az annyira zsigeri ösztönös érzés, hogy de jó, hogy így csak egy pici, és ott van, igen. hogy így betakar valaki. És ott fekszel x évesen, és hallgatod a mesét, és így belegondolsz, hogy mi történik itt, mennyire szürreális, és mégis mennyire jó magadat belengedni ebbe az érzésbe. Hát annyira zsigeri ez az érzésünk, hogy vágyunk erre, és valahogy nem engedjük meg magunknak szerintem, hogy belengedjük magunkat ezekbe a helyzetekbe, érzésekbe, őszinte vágyakba, hogy én erre vágyom. Hát, hogyha azt mondom, hogy én erre vágyom, akkor az van, hogy hagyjuk már, elmúltál ennyi, meg ennyi, nem kell itt a izé. És mégis ez a kis belső gyermekünk, ez annyira ott van bent, és amúgy nagyon szép ez a projekt, én is követtem, és mindig sold out, úgyhogy majd ha tervezed, vagy tervezitek, akkor láttam, hogy most volt Keszthelyen. Igen. De majd meglátjuk, mert most nagyon sokan újra nagyon szeretnének. Igen. Úgyhogy majd meglátjuk, hogy mit tudunk tenni. És amúgy ez a projekt, ez volt a háttérsztoria nálad, hogy gondolkoztál azon, hogy mi lehetne, amivel tudnál picit kikönnyíteni az embereknél? Igen, maximál. Tehát képzeld el, hogy ez effektív az adásról szólt. Nagyon, nagyon erősen azt jött, tehát hogy ezt mindig ezt szoktam elmesélni, mert tényleg ez az igazság, hogy egyszerűen ahogy megjött ez az egész ötlet, onnantól fogva, mintha tényleg így rázott volna az áram addig, amíg ez meg nem valósult, és be nem mutattuk, és egy pillanatot nem gondolkoztam közben, tehát nem volt, hogy így, hogy kéne, úgy, hogy kéne, hanem minden így jött. Igazából nagyon, tehát nyilván megelőzi az is, hogy alapvetően előbb volt meg az anyag, a szöveg, amit meg szintén nem arra szántam, hogy ezt majd valahol én ezt nyilvánosan elő fogom adni, hanem ez karanténprojekt volt, otthon voltunk a Covid-ban, nem volt sem színház, sem forgatás, és én elkezdtem szöveget írni, elkezdtem a Fehér Lófia történetét újraírni, és valahogy imádtam ennek az egész dolognak a téttelenségét, a szabadságát, hogy hát ez csak magamnak csinálom, úgyis, szóval legyen. És akkor nem voltunk a Kecskeméti Alkotóházban, ami egy csodálatos hely, Kertész Ati és Olá Anna barátaimmal, és ők festettek, és én elmentem nekik modellnek, és miközben modellt feküdtem nekik, felolvastam verseket, dolgokat, de nem magamtól, majd egyszer csak ebből a szövegből is felolvastam egy kicsit, és így kinéztek a vászon mögül, hogy ez mi? Ez mi? Ez ki? Ez mi ez a cucc? Ez ki írta, vagy ez mi? És mondtam, hogy hát ezt én írtam, semmi. És akkor mondták, hogy még akarunk, akkor kicsit hozzáírtam, nem tudom, és akkor így még jobban elkezdett fejlődni, és akkor amikor megszületett az egész anyag, akkor pedig azt gondoltam, hogy ezt nagyon mutassuk meg valakinek, aki ért a szövegekhez, és akkor a Kemény Zsófinak megmutattam, hogy szerinted ezzel érdemes-e bármit, vagy inkább tegyen vissza a fiókba, és mondta, hogy
do it, hogy ezzel foglalkozzunk, és akkor aztán utána így jött. Így született, és aztán jött az ötlet, hogy az ember, hogy ezt akkor nem ülve, tehát most az, hogy én felolvasok valami szöveget, amit írtam, és akkor az emberek így ülnek székbe és hallgatják, hát ez egy mese, és akkor utána jött minden, és tényleg, hogy ágyak legyenek, hogy fekvőhelyek, hogy az emberek lefeküdhessenek, hogy én betakarhassam őket, és akkor aztán az Anna megfestette egyesével az összes párnát és ágyneműt, tehát tényleg egy ilyen mesevilágba érkezik. Nagyon szép, igen. Ez tényleg annyira egyedi, és innen jut eszembe a következő kérdés, amiről így ahogy beszélgettünk, valahogy nekem az fogalmazódik meg, hogy soha nem azért az átlagosat nézed és keresed, hanem az, ami picit különleges, és nem is biztos, hogy szeretnél betagozódni az átlagosba. Most így az az érzésem. Nincs ilyen előre eltervezett. Nem, hanem itt tényleg így utólag, ha visszanézek most így a pályámra, akkor igen, azt lehet mondani, hogy nem klasszikus értelemben vett színésznő vagyok. De közben meg ugyanúgy szeretek olyan szerepekkel is foglalkozni, amiket kapok, amik úgymond átlagos színészi feladatok, azokat is ugyanúgy szeretem, de valahogy nekem talán nagyon erős ez az elhívás, hogy teremtsek pluszban dolgokat, mert egyszerűen jön egy ilyen, és igazából olyankor nem is tudom visszafogni magam. Egyszerűen csak jön ki, igaz? Hanem ez jön, és akkor utána igen, kiszülöm magamból. A szülés ez nehéz szokott lenni? Vagy már nem, tehát egyszerűen csak történik? Persze, hogy nehéz. Ez tehát, hogy a teremt, igen, szóval, hogy ez idegrendszerileg alapvetően, tehát, hogy azt hiszem, hogy az évek során talán nem is fizikailag fáradtam el én, de mondom, ez nyilván mindenkinél tök más, nem is fizikailag, hanem lelkileg lehet, szerintem lelkileg lehet fáradtnak lenni. Abszolút. Szerintem ott vagyunk csak igazán. Igen, tehát hogy az ki tud merülni, az le tud merülni, ha nem kap vissza olyan töltést, és az a baj, hogy nem lehet mindig, tehát nem tudom mindig rántott hússütéssel visszatölteni magamat, mert azért ezek súlyos dolgok, ezek súlyos lelki történések, amikor az ember tényleg így szüli ki magából a dolgokat. És ez hogy van egy ilyen, hogy akkor megvan egy rész, mész tovább, újabb ötlet, megmutatod valakinek, mikor mutatod meg valakinek, van az a pont, amikor azt mondod, hogy még nem, vagy abszolút projektfüggő, és ahogy így érzed, ahogy a flow hozza? Abszolút projektfüggő, például az is, hogy ugye ebben az évben én nem akartam semmilyen művészeti projektet, de azt mondtam, hogy jó, nem fogom elzárni a csapokat, ha valami úgy alakul, de erőltetni vagy tervezni biztos, hogy nem. És hát úgy alakult, hogy tulajdonképpen megírtunk egy nagyjátékfilm forgatókönyvet Budavári Balázssal, és igazából hát azért ez egy valami. Azért ez is egy szülés volt, ráadásul egy teljesen más, egy teljesen új. Valószínű, hogy ezért is nagyon, nagyon jól esett, mert egy új impulzus, egy új fajta önkifejezési mód, tényleg egy új dolog, egy új terep, és nagyon-nagyon intenzíven, és nagyon mélyen bele tudtam kerülni, és hát igen, ez most egy új világ fog következni. És most, ahogy ugye csúszunk bele lassan november-decemberbe az őrület időszakába, ahogy az előbb mondtad, így most hogy vagy várod így az év végét? Én nagyon, tényleg én teljesen jól vagyok, az igazság. Jó. Szóval, hogy csodálatos minden rosszal együtt, az élet minden nehézségével együtt is. Azt érzem, hogy amúgy jó itt lenni, és azért nagyon, nagyon hálás vagyok, és nagyon szerencsésnek
is gondolom magam, mert nem mindenkinek végződik ilyen jól az útja. És nekem is nagyon sok kanyar volt az eddigi életemben, és nyilván még lesz is, csomó, de azt, hogy az is egy szint, tehát nem az van, hogy nekem minden szuper az életemben, hanem az is egy tök jó, hogy eljutottam erre. A hálához megérkeztem. Erre a fokra, amikor igazából örülök az életemnek. De jó, ezt jó hallani, és remélem, hogy a nézők, hallgatóknak is, mert nekem nagyon. Nagyon örülök. Azért az fontos, hogy bocsáss meg, tehát, hogy amikor az ember úgy érzi, hogy na most itt a vége, tehát most valamit kell csinálni, és ebből kilépsz, és elindulsz, hogy valamit kell csinálni, na arra kell felkészülni, hogy még akkor kell arccal belemenni a legmélyebb. Akkor jön a mély? Még utána jön a mély. Nekem így volt, tehát én ezt csak azért szeretem elmondani, mert sokan megtorpannak ott, hogy így azt hiszik, hogy csak annyi az egész, hogy lépni, hogy váltani, hogy nem tudom. Nálam ez úgy volt, hogy akkor még jött egy mélyebb szakasz, de nem cserélném vissza, nem cserélném el, tehát hogy én nem nyaralni akartam, szóval megérte. És úgy megélni ezt az állapotot, ami van, hogy ezért én megdolgoztam, az egészen más minőség. Tényleg nagyon érdekes, és nagyon emberi, és nagyon valódi az íze az egésznek, ahogy ezt elmondod, és ahogy én őszintén elmondod azt, hogy hogyan néz ki egy ilyen processz és egy ilyen folyamat. Úgyhogy ezért meg külön köszönöm, hogy ennyire őszintén megosztott, beszélsz róla az összes nehézségével és up and downjával, mert általában tök őszintén az van, hogy látjuk így kicsikét a színezett verziókat. Hát persze nehéz volt, de Szóval, hogy ritkán teszi ki az ember azt, ami valójában nehéz. Valami miatt szerintem, még mindig ott tartunk, hogy vagy nem szeretnénk felvállalni azt, ami nehézség, pedig szerintem pont ez az, ami őszintévé és szépé teszi az egészet. Ezért szoktunk ilyenekről beszélgetni itt, hogy vállaljuk fel azt, hogy igenis ér megmutatni azt, hogy sebezhetőek vagyunk, hogy sérülékenyek vagyunk, hogy emberek vagyunk, hogy vannak érzelmeink, hogy nehézben vagyunk, mert akkor lehet szerintem megérkezni egy ilyen állapotban, amit most te is leírtál, hogy de jó, itt vagyok, és I'm alive, amikor végigmegy az ember egy ilyenen. Igen. Úgyhogy én nagyon köszönöm a beszélgetést, ez szerintem egy on the top záró gondolat így, és köszönöm azt, hogy ennyire őszinte voltál, és nektek pedig nagyon jó hallgatás majd a podcast epizódhoz, ehhez is, meg a következőhöz is, és Anginak meg köszönöm szépen még egyszer az őszintességet, meg hogy elfogadtad a meghívást. Köszönjük szépen! Sziasztok! Sziasztok!